2009. Egy új lény érkezett a Földre, azon belül a Móricz Zsigmond körtére. Környezetét most kezdi megismerni, és látja, hogy a testét nem fedi ruha, ezért útnak indul. Add ide a ruhádat! Le van a böcsi. Nem tudom felvenni! Fölbőszítették! Felrobbantom ezt a kóterányt! Action Man! Watchman ellenségét farkas szemnézéssel győzi le, de farkasságban szenved. Szeret tévézni, szereti a jó szemüvegeket. Az akciócsoport legújabb tagja. Ezt benézted. Game Boy. Fejlődési rendellenessége miatt az akciócsoport tagjai befogadták és felnevelték. Multiplayerben verhetetlen, de különösen oda kell figyelni. Discman. Csapat leghasznavertetlenebb tagja. Egyfolytában zenét hallgat, és nem figyel a többiekre, hogy mit mondanak. Egyedül a táncban jó. Walkman. Maga a megtestesült elegancia. Mindenhová gyalog megy, lassan. Szereti a Johnny Walkert, és nem a texasi kopot, hanem a Holdenet. És végül Cameraman, aki az egészet megörökíti. És íme az akciócsoport. Action Man! Listen to the radio! Listen to the radio! És megjön Man, az egésznek az agya. 6 kereken szágult, 7000 köbcentis motorjával verhetetlen a kategóriájában. Utasokat nem száll. Sziasztok srácok, új feladat elé néztek, el kell kapni a robotembert, nézzétek a híreket, íme. Jó napot kívánok, Kevős Antónió vagyok. A mai napon a Móricz Zsigmond körtéren a 4-es metró építkezését hatalmas robbanás rázta meg. Információink szerint a merénylő egy a jövőből érkezett idegen, tudják, mint abban a Schwarzenegger filmben. Induljatok ki, srácok, majd találkozunk. Jaj, úgy hagytam most puszkulcsot. Hey, Game Boy! Hát újra találkozunk, Terminátor. Nem akarsz nekem dolgozni? Attól függ miért? Ezért! Gyere! Game Boy csúnyán elfizette a robotember a Mario legújabb részével. Elmondta a többiek gyenge pontjait, és most egyesével próbálja meg legyőzni őket.
A táncpárbajt a robotember elsöprő fölénnyel nyerte. És megjött Watchman, hogy farkas szemet nézzen a gonosszal. Miután Watchment is legyőzte a robotember, Walkman eredt a nyomába. Ne sétálok! Állok elébe! Sajnos Walkman is kikapott, és menekülnie kell. Sziasztok srácok, megvan a stuszkulcs. Jé, itt van a robotember, gyorsan beszívhattok. Végre tudtuk álmodnak! Most jövök, álmodnak először! Na! Kamera! Az egy bomba!